A 4-es Get to the Top 3-as modul szavait nézzük. 3-as A. Answer the phone, felveszi a telefont. Broken, rossz, tehát nem működik. Call back, visszahív. Change of plan, programváltozás. Dial, tárcsáz, telefonszámot például. Get with it, haladj a korral. Hang up, leteszi a kagylót. I'm afraid, sajnos, attól tartok. Leave a message, üzenetet hagy. Meeting, értekezlet. Note, üzenet. Out of order, hogy valami nem működik. Pick up, phone, felveszi a kagylót. Right away, azonnal, rögtön. Ring, felhív. Take long, sokáig tart. Telephone, telefon. Text, üzenet. Voicemail, hangposta. 3-as B. As long as, ha, amíg. Be stuck in, elakad, beragad, például egy dugóban. By the way, mellesleg. Chin, áll, mármint valakinek az álla. Communicate, kommunikál. Complain, panaszkodik. Deaf, süket. Fist, ököl. Forward, előre. I'm starving, éhen halok. In one's way, valakinek az útjában van. Know one's way, kiismeri magát valahol. Lose one's way, eltéved. On one's way, útban van valami felé. Patient, türelmes. Read lips, szájról olvas. Sign, sign, jel vagy jelez. Sign language, ez a jelbeszéd, siketeknél. Situation, helyzet. Slightly, kissé. Speech, beszéd. The other way round, pont fordítva. Traffic, forgalom. 3-as C. Actual, tényleges. Amount, mennyiség. Ancient times, régi idők vagy régmúlt. Appear, megjelenik. Basement, alaksor. BC, before Christ, ez a időszámításunk előtt vagy Jézus születése előtt. Code, rejtjel vagy kód. Communication, kommunikáció. Cupboard, tálalószekrény. Digital photo, digitális fénykép. Document, irat. Dot, pont. File, ez a file. Full stop, pont, mint írásjel a mondat végén. Hide, elrejt. Ink, tinta. Invent, feltalál. Invisible, láthatatlan. Iron, vashaló. Keep a secret, titkot tart. Lowercase, kisbetű. Meaning, jelentés. Microscope, mikroszkóp. Music clip, ez a zenei klip vagy videoklip. Possible, lehetséges. Printed, nyomtatott. Reveal, felfed, feltár, feltárul. Several, több vagy számos. Shape, valaminek az alakja. Shave, borotvál. Size, méret. Store, tárol. Tattoo, tetovál. The naked eye, ez a szabad szem vagy csupasz szem. Typed, gépelt. World War II, vagy The Second World War, ez a második világháború. Abroad, külföldön. Action, viselkedés. Against the law, törvénybe ütköző, törvényellenes. Be out of one's mind, ez a megőrült, elment az esze.
Bow, meghajol. Cheek, az arc. Nem úgy, mint a face, hanem ugye ez arcrész. Az arcon belül. Common, gyakori vagy megszokott. Completely, teljesen. Criticize, kritizál. Eyebrows, szemöldök. Finger, ujj. Gesture, gesztus. Greet, üdvözöl. Hip, csípő. Hug, megölel. Kiss, megcsókol. Make a fool of oneself, ez a bolondot csinál magából. Motorway, autóút. Nod, bólint. Oh, tartozik valakinek. Particular, különös. Point, mutat, rámutat. Raise, felemel. Shake hands, kezet fog, kezet ráz. Smile, mosolyog. Tap, megütöget. Például tap one shoulder, az a megveregeti valakinek a vállát. That should do the trick, megteszi a hatását. Tip, ötlet vagy tip. Wave, integet. Wiggle, ez a ide-oda mozgat. Top skill szavak. Access, hozzáférés. Addicted, valaminek a rabja, függő valamihez. Adult, felnőtt. Advantage, előny. Be at risk, veszélynek van kitéve. Computer literate, ez a számítógépes ismeretekkel rendelkezik. Connect, összeköt. Damage, kárt okoz, vagy maga a kár is lehet. Delete, töröl. Destroy, tönkretesz. Disadvantage, hátrány. Download, letölt, például programot vagy appot. Firstly, először. Harmful, ártalmas. In conclusion, összességében vagy végeredményképp. Keep in touch, kapcsolatot tart. Lastly, végül. On the one hand, egyrészt, on the other hand, másrészt. Personally, ami engem illet. Screen, képernyő. Secondly, másodszor. Social media, közösségi média. To begin with, először is. To sum up, mindent egybevetve. Useful, hasznos. User, felhasználó vagy használó. Virus, vírus. What is more, sőt mi több. Wisely, bölcsen vagy okosan.